Sziasztok! Gyönyörű mennyasszonyi ruha érkezett és kíváncsiak vagytok rá? Már én nagyon. Nézzük meg együtt. Nagyon be van csomagolva. De mindjárt kiderül, hogy mi van elrejtve. De nézzétek, milyen gyönyörű. Ez egy Bianco márkájú ruha. A weboldalon nagyon sok szép ruhát találtok. 2026-os modell. Hát nagyon boldog lesz a mennyasszony, aki lesz ez a csodálatos ruha. Nézzétek, hogy milyen finoman van kidolgozva. Gyönyörű csipkével díszítve. Átlátszó a háta egy kissé. Az eleje pont annyit takar, mint amennyit kell. Lágyesésű muszlin anyagból van, de ami a csoda, az az uszája. Ezt nézzétek meg, milyen gyönyörű. Wow! Na, mit szóltok hozzá? Hát nekem nagyon tetszik.